Köszöntöm kedves nézőinket! Önök a Szentendrama hírmagazint látják, ezek lesznek mai kiemelt híreink. Kinevezés. 2023. november 15-től dr. Precz Noémi vezeti a Szentendrei Járási Hivatalt. A megbízást dr. Tarnai Rihárd főispántól vette át. Szentendrei Teátrum. Kezdetét vette az első alkalommal megrendezett téli évad, amely egészen március 8-áig tart, és komédia, tegnap este adták elő Csokonai Vitéz Mihály Dorottyáját. Kedden történelmi 3 évre szóló bérmegállapodást írt alá az Építési és Közlekedési Minisztérium a MÁV Volán csoport munkavállalóit tömörítő szakszervezetekkel, tájékoztatnak az MTI-n. A 9 szakszervezetből 7-tel sikerült megállapodni, a fennmaradó 2 volánbusz szakszervezet időt kért az ajánlat megvitatására, közölte Lázár János építési és közlekedési miniszter szerdán a Facebook oldalán. Új vezetője van 2023. november 15-től a Szentendrei Járási Hivatalnak dr. Precz Noémi személyében. Korábban a Dabasi Járási Hivatalt vezette. Szentendrén a Helyi Védelmi Bizottság elnökeként is fontos feladatok várnak rá. Elismerő, pozitív visszajelzéseket kap a szentendrei kormányablak az utóbbi időkben, amelyekért a járási hivatal új vezetője dr. Precz Noémi köszönetét fejezte ki munkatársai felé is. A szentendrei járási hivatal első embere az elmúlt év végén kezdte meg munkáját városunkban. 2023. november 15-én vettem át a szentendrei járási hivatal vezetését, és nagy megtiszteltetés volt számomra, hogy dr. Tarnai Rihárd főispán úr felkért erre a feladatra, amelyet nagy örömmel vállaltam el. Nem ismeretlen területes számomra, hiszen korábban dolgoztunk már együtt, hiszen a Dabasi járási hivatalt vezettem korábban. A települések igényeinek felmérését követően márciusban újra elindulnak a mobil kormányablak buszok a szentendrei járás területén, de egyedi igény szerint is kitelepül a mobil hivatali jármű. Mozgásukban korlátozott vagy súlyos egészségügyi helyzetben lévő állampolgárok kérhetik az egyedi elbírálást, hiszen a hivatalnak is fontos, hogy a személyes ügyintézést közelebb vigye az emberekhez, hangsúlyozza dr. Precz Noémi. Kormányablak buszban 2 ügyintéző látja el a feladatokat, és lényegében azt lehet mondani, hogy szinte bármilyen ügy intézhető, hiszen személyi okmányok pótlására vagy gépjármű ügyintézésre is sor kerülhet. Ezen kívül természetesen szociális és gyed vagy gyes iránti kérelmeket is be lehet nyújtani, tehát nem sokban korlátozottabb az ügyintézések köre. A mobil kormányablak buszok látogatottsága magas. A visszajelzések és tapasztalatok alapján elmondható, hogy az emberek szeretik, ha házhoz megy a hivatal. De nagyon kedvelt a szentendrei járási hivatal várótermében található úgynevezett MIA pont is, ami egy mesterséges intelligenciával támogatott, érintőképernyős önkiszolgáló ügyintézési eszköz. A MIA pont, az a mesterséges intelligencia pont, az annyiban másabb, hogy ott sorbanállás nélkül az ügyfelek, tehát az állampolgárok ügyintéző segítsége nélkül is tudnak bizonyos ügyöket elintézni. Az egyik legkedveltebb, vagy a keresettebb ilyen ügyintézési típus az az erkölcsi bizonyítvány igénylése, vagy pedig az anyakönyvi kivonat igénylés, de természetesen személyigazolvány és útlevél is igényelhető. A települések sajátos igényeit is figyelembe veszi a hivatalvezető asszony a Helyi Védelmi Bizottság elnökeként. A kapcsolatépítés és kommunikáció fokozása érdekében bemutatkozó körútra indult a járás polgármestereihez, minden települést sorra véve. 2024. január 1-én önálló közigazgatási és területfejlesztési minisztérium jött létre dr. Navracsics Tibor miniszter úr vezetésével. Ezzel egyidejűleg a kormányhivatalok és természetesen a járási hivatalok irányítása is a tárcához átkerült, és miniszter úr
többször kiemelte azt, hogy mennyire fontosnak tartja, hogy az önkormányzatok és a területi közigazgatási szervek közötti együttműködése szorosabb legyen. Úgyhogy ennek szellemében döntöttünk mi is úgy hivatalvezető helyettes asszonnyal, hogy körbe látogatjuk az egyes településeket, megkeressük a települések vezetőit. Ennek a látogatásnak a célja egyrészt a bemutatkozás, másrészt pedig a személyes kapcsolat kialakítása, hiszen, ahogy ön is említette, akad néhány olyan közös terület, amiben elengedhetetlen az együttműködés, és ha már ugye említettük az imént a kormányablakbuszokat, akkor a kitelepülésnél természetesen figyelembe vesszük a települések igényeit, illetve a Helyi Védelmi Bizottság munkájában is rá vagyunk utalva egymásra, hiszen a Helyi Védelmi Bizottság egyik legfontosabb feladata, hogy veszélyhelyzetben összekapcsolja és összehangolja a polgármesterek, valamint a védekezésben résztvevő szervek és szervezetek feladatait, továbbá a lakosság védelmét és ellátását biztosítsa. A bemutatkozó látogatások végéhez érve a napokban még Visegrádra és Kisoroszlyba vezet dr. Precz Noémi útja. Jégrőlmentési feladatokat gyakorolt január 30-án a Hunor vízimentő alegysége a budapesti Naplás tavon, olvasható a Belügyminisztérium Országos Katasztrófavédelmi Főigazgatóság hivatalos honlapján. A speciálisan képzett tűzoltók nem csak védőruhájuk teherbíró képességét tesztelték, hanem azokat a szakszerű életmentő fogásokat is, amelyekkel a leggyorsabban és legegyszerűbben ki tudják emelni a bajba jutottat a jégfogságából. A Hunor tagjai több módszert is kipróbáltak, azt is lemérték, hogy mennyi időt vesz igénybe egy-egy művelet. Idén első alkalommal szervez téli évadot a Szentendrei Teátrum. Az előadás sorozat tegnap kezdődött a Dorottya című komédiával, és egészen március 8-áig nőnapig tart. A PMK Színház termében a stand-up előadástól kezdve a kortárs drámáig többféle műfajú és témájú előadással várják a színház kedvelő közönséget. A Vígeposzttól a stand-upig, fiatal művészek duójától neves színész legenda jutalomjátékáig, nevetéstől megrendítő kortárs drámáig, szinte mindennel várják a nézőket a Szentendrei Teátrum első téli évadának előadásain. Olyan visszajelzések jöttek, meg mi is úgy éreztük egy pár kísérleti előadás után, hogy az itt élőknek van arra igénye, hogy esetleg egy-egy színvonalasabb színházi vagy művészeti eseményért se kelljen bemenni Pestre, hanem itt lehessen ezt átélni. Ebben részben vannak olyan előadások, amit mi hívtunk meg, és vannak olyan előadások, amik pedig maguk jelentkeztek, hogy szívesen bemutatkoznának Szentendrén. A téli évad 5 előadást tartalmaz, amely már tegnap elindult a Gózon Gyula Kamara Színház vendégjátékával, Nagy Kálózi Eszter főszereplésével, a Dorottya című klasszikus előadással, melyről részletesen beszámolunk még mai híradónkban. A Szentendrei Teátrumban látható lesz Kern András és Csányi Sándor egy-egy fergeteges one-man show-ja, de a nehezebb témák is előkerülnek a repertoárban, mint például a Fórum Színház új bemutatója, Spiró György szappan operája. Mindig egy ilyen befogadó színháznál, hogy ezt szakmailag hívjuk, tehát ami nem fix társulat és koncepció mellett működik, mindig a szerencse is a legjobb szerkesztő. Ugye indítunk egy kötelező olvasmánnyal Csokonai Dorottyájával, utána lesz egy a 80-as években, 70-es, 80-as években íródott Spiró, nagyon izgalmas téma, egy kortárs angol párkapcsolati darab, két Katona József színházes színésszel, és aztán Csányi Sándornak a Hogyan értsük félre a nőket stand-upnak a második része, és a nőnapon Kern András jutalomjátékával, ami a színházhoz szól, a kellékes ről zárjuk az évadot. Mindegyik előadásnak a PMK Színház terme ad otthont, melynek nézőterét kamaraszínházi térré alakítják át egyes előadások esetében,
hogy intimebbé varázsolják a színházi élményt. Nagy színházakhoz is kötődik kamaraterem, és vannak olyan darabok, amik kimondottan a színész élmény közelségére, vagy egy ilyen intim térre vannak kitalálva. Most a Szappanopera meg a Lélegezz esetében kipróbálunk egy speciális elosztást, ahol a nézőtérnek a vízszintes részén lesz a játszótér, és csak az emelkedő sorok egy 100-120 ember tudja élvezni az előadást. Ezek az előadásoknál az, ahogy szoktuk mondani, az élmény, ha azt is látja az ember, hogy a színésznek mondjuk könnybe lábad a szeme, vagy tényleg a színészi, az átélt színészi munkát teljesen másképp lehet megtapasztalni, mint egy bizonyos távolságról, ahol nyilván a művészek is más eszközökkel dolgoznak, úgyhogy ezek egész speciális élmények. Ezt most megpróbáljuk Szentendén is ehhez a körülményeket megteremteni. Aki kedvet kapott, hogy a téli estéket a Szentendrei Teátrum előadásaival töltse, a legközelebbi programokra még válthat jegyet. A tavaszi évadban pedig ismét színvonalas produkciókkal várják vissza a nézőket. A magyar irodalom álló csillaga, igazi költői bravúr, Huncut Kócos remek mű. Csak néhány vélemény Csokonai Dorottyájáról, amelyet rengetegen ismernek, mégis viszonylag ritkán játszanak a magyar színházak. A költő születésének 250. évfordulóján bemutatott előadást tegnap este láthatták a nézők a Szentendrei Teátrumban. Csak nem telt ház várta a Gózon Gyula Kamaraszínház színművészeit tegnap este a Hamvas Béla Pest megyei könyvtárban. A Szentendrei Teátrum első téli évadának nyitó előadása egy rokokó mulatság, melyben megtudhatjuk, hogyan lesz az egyik legszebb színésznőnkből Csúnyácska Vénlány. Nyilván nem ez a lényeg, hanem a szerep a lényeg maga, amiről beszélsz meg, ahogy, de hát ez a legizgalmasabb, és hát én bízom benne, hogy van bennem bohócvér, én legalábbis tudom, hogy van, és akkor ilyenkor ezt ki lehet élni, hogy másképp, és másképp rajzolod meg azt a karaktert, és nem azokkal az eszközökkel, amikkel szoktad, és hogy teljesen másképp formálod meg, és ez hihetetlenül izgalmas, én nagyon szeretem, és rengeteg belső derűvel és mindennel lehet ezt csinálni, és ez nagyon izgalmas, én rettenetesen élvezem. Hajdú László rendező szerint Csokonai nyelvezete gyönyörű, magával ragadó, humoros és érthető. De nem ez a legfontosabb kérdés egy műszínpadra állításánál. Szerintem nem is az a lényeg, hogy mai nyelven, mert szerintem Csokonai nyelvezete gyönyörű és magával ragadó, és nagyon humoros, és amúgy nagyon érthető. Szerintem sokkal fontosabb kérdés, hogy hogyan lehet úgy színpadra állítani ezt a dolgot, hogy az egyértelmű legyen, tehát hogy a szituációk megsegítsék ezt a lassan már 250 éves nyelvet. Tehát szerintem a dolognak a lényege a szituációban van, meg abban, hogy az egymáshoz való viszonyok, meg az emberi akaratok, meg az ösztönök azok a színpadon meg tudjanak jelenni. Trokán Péter egy mindent túlélő parasztembert, Gergő bácsit alakítja, aki csak tekeri a kukoricamorzsolót és belekotnyeleskedik a történetbe. Egy sajátos változat a Csokonai egyéb műveiből is belekerültek részletek, és egy kicsit úgy érzem, hogy mozgalmasabb lett tőle a játék, és hát remélem, hogy sikerül nyakon csípni azt a jó hangulatot, amit a premiéren tudtunk teremteni. Kezdés előtti utolsó pillanatokig próbáltak a színészek, és kellemes izgalommal készülnek az előadásra. Tulajdonképpen volt egy bemutatónk, bemutató után volt egy darab előadás, de ez mind decemberben, és azóta nem játszottuk, úgyhogy nagyon izgulunk, de készültünk, persze rendesen voltak felújító próbák, most is volt egy próba, úgyhogy készen vagyunk, csak azért izgulunk. Ez év szeptemberében költözhet majd be új otthonába a Gózon Gyula Kamaraszínház. Addig vándorló társulatként működnek. Lőrinci György barátom, aki a munkatársam, vagy hogy mondjam, szakmai kollégám is, kedves barátom, segített ki minket hirtelen, bevállalta nagyon kedvesen ezt a rövid határidős előadás szervezést, ami tudomásom szerint rendkívül jól sikerült, a közönség létszámát tekintve mindenképpen. A színpadon ugyan nem látható, de a háttérben óriási munkát végez az előadás rendezőasszisztense ügyelője, aki a szervezésben főlogisztikusként, a próbán is az előadás folyamán pedig karmesterként vezényel. Már nekünk az elején össze kellett koordinálni, hogy ki hogy érkezik, a kellékek hogy kerülnek ide, a díszlet hogy kerül ide, sőt még az az egésznek a csavarja, hogy most én vagyok a kellékes is,
mert hogy a kellékesünk nem tudott jönni, úgyhogy dupla izgalom van. Hál' Istennek a színészeink nagyon fegyelmezettek, segítőkészek, nagyon jó csapat van, szeretem őket. A szünetben sikerült egy törzsnézőt is megszólítanunk. A Ferences Gimnázium magyar tanára a mű eredetéről mesélt stábunknak. Csokonai ezt a darabját jó kedvéből írta. Ez viszonylag ritka volt Csokonai életében, de volt egy olyan felhőtlen időszak, amikor ő maga is Csurgon tanított, amikor egyszerűen kiszakadt belőle ez a vidám dévai kis darab. Úgy tűnik, hogy ebben a változatban elsősorban a dévaiságára építenek. Most egy kicsit hatása alatt vagyok Nagy Kálozi Eszter nagy jelenetének, hogy egészen tragikus ízeket vitt ebbe a hajadonságba. A rendkívül szórakoztatónak ígérkező előadás egyben a címszerepet alakító Nagy Kálózi Eszter jutalomjátéka is. További szerepekben Martin Mártát, Trokán Pétert, Nagyváradi Erzsébetet, valamint sok más kiváló, tehetséges fiatal színművészt láthatunk a színpadon. Végül a várható időjárásról. Csütörtökön napközben észak-észak-nyugat felől megnövekszik a felhőzet, és délután egyre több felé elered az eső. Észak-keleten havas eső, néhol hóónos eső előfordulhat. Reggel ismét több helyen pára köt csökkentheti a látótávolságot. Többfelé megélénkül, helyenként megerősödik a nyugatira, észak-nyugatira forduló szél. Reggel szinte mindenhol fagyni fog, napközben pedig 4 és 10 fok közé melegszik a levegő. Adásunk végén következzenek kiemelt híreink még egyszer röviden. Új vezetője van 2023. november 15-től a Szentendrei Járási Hivatalnak, dr. Precz Noémi személyében. Idén első alkalommal szervez téli évadot a Szentendrei Teátrum, és tegnap mutatta be a Gózon Gyula Kamara Színház Csokonai Vitéz Mihály Dorottyáját a PMK-ban. Ennyi volt mára a Szentendre ma hírmagazin. Friss hírekkel legközelebb holnap este 7 órakor is jelentkezünk. Ne kapcsoljanak el, maradjanak továbbra is itt a TV Szentendrén, hogyha tehetik, mert hamarosan kezdődik Fókuszban című magazin műsorunk, amelyben Sergő Sára énekes dalszerzővel beszélgetünk. Folyamatosan friss hírekkel, információkkal várjuk Önöket weboldalunkon a www.szentendre.media.hu/TV Szentendrén. És megtalálhatóak vagyunk a közösségi oldalakon is. Iratkozzanak fel YouTube csatornánkra, hogy elsőként értesülhessenek a legfontosabb hírekről és videókról, de letölthetik telefonos applikációnkat is. Munkatársaim nevében is köszönöm megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra!